20 kis jobban, 80, bal 2 padló. Figyelj. Ez kis jobb, ment. Kis jobb után 80, bal 2 padló. Bal 2 padló, majd 100, bal 4 oszlopnak. Bal 4 oszlopnak. 20 bukkan padló, kis bal, majd 30, bal 3 rövid. Bal 3 rövid után 150. Jobb 2 vége fék, vége sáros, 30 jobb 45. Jobb 2-nek a vége fék, boros lehet, jobb 45. 30 bal 2 tempó föl, kavicsos és kis jobb kavicsos. 30 jobb, bal 34, bal 34. 20 bukkan tetején a fék, majd 20 lefele, jobb 3 pluszos, szigorú dobál, sodor. Jobb 3 pluszos, szigorú dobál, sodor. 20 bukkan, bal 2 lefele, majd 30 lefele, benne fék, féktáv, szigorú, jobb 4, szemben árok. 80 kisbal hosszú, vége 1-esbe törik. Kisbal hosszú, a vége 1-esbe törik. Ott van jobb egy rövid bokornak fogod, 3-as lassító balról. Van a jobb egy rövid bokornak fogod, 3-as lassító balról. 100 bal 2 bokor mögé tő tempó. 100 fölfele, kis bal fogod bent tart, jobb 5. Jobb 5. 20 bal 2 padló és jobb egy hosszú. Majd 30-ra jobb 3. Jobb 3. Jobb 3. 20 bukkan padló, majd 100 bal 3 tempó. Bal 3 tempó. 60 bal 2 pluszos dobál. Bal 2 pluszos dobál. 100 bukkan tetején enyhén jobbra, és kis bal oszlopnak, majd 20 jobb 2 pluszos. Második oszlopnak sodor. Jobb 2 pluszos. 20 jobb egy hosszú, majd a 30-ban a fék, jobb 34 szigorú. 30-ban a fék, jobb 34 szigorú. Bal 3 pluszos második oszlopnak, 150 jobb 4 lassítóban a táblánál, jobbra megyünk a lassítóban a táblánál, jobb 4 a lassítóban, 30 bukkan padló, majd 200 lefele. 200 lefele, 3-as lassító balról szűk, 3-as lassító balról szűk, 250 bukkan fogod, majd 20 lefele, jobb 4 tempó sodor. Bukkan fogod, 20 lefele, jobb 4 tempó sodor. 20 lefele, jobb 4 tempó sodor. 150 bukkan padló, majd 100. Bukkan padló után 100, bukkan fogod, és jobb egy, bal egy fogod, rajta jobb 5 szigorú szűk. A bukkan fogod, jobb egy, bal egy fogod, rajta jobb 5 szigorú szűk. Jobb 5 szigorú szűk, majd 80, bal 2 padló. Bal 2 padló, 100 bal 4 oszlopnak, majd 20, bal 4 oszlopnak. 20 bukkan padló, kis bal, majd 30, bal 3 rövid. Bal 3 rövid után 150. Jobb 2 vége fék, vége sáros, majd 30, jobb 45. Jobb 45, majd 30. Bal 2 tempó föl kavicsos és kis jobb kavicsos. 30 bal 34. 20 bukkan tetején fék, majd 20 lefele, jobb 3 pluszos, szigorú dobál sodor. Jobb 3 pluszos, szigorú dobál sodor. 20 bukkan bal 2 lefele, majd 30-ban a fék, féktáv szigorú, jobb 4 szemben árok. 80 kisbal hosszú, vége 1-esbe törik. Kisbal hosszú, vége 1-esbe törik. 60 jobb egy rövid bokornak fogod, 3-as lassító balról. Jobb egy rövid bokornak fogod, 3-as lassító balról. 100 bal 2 bokor mögé tő tempó, 100 fölfele. Bal 2 bokor mögé, 100 föl, kisbal fogod, bent tart, jobb 5. Jobb 5.
20 bal 2 padló és jobb egy hosszú. Jobb egy hosszú, 30-ra jobb 3. Jobb 3. 20 bukkan padló, majd 100 bal 3 tempó. Bal 3 tempó, majd 60. 60 bal 2 pluszos dobál. Bal 2 pluszos dobál. 100 bukkan tetején enyhén jobbra és kis bal oszlopnak. Majd 20 jobb 2 pluszos, második oszlopnak sodor. 20 jobb egy hosszú, majd a 30-ban fék, jobb 34 szigorú. Jobb 34 szigorú. Bal 3 pluszos második oszlopnak, majd 150. 150 jobb 4 a lassítóban a táblánál, jobbra megyünk. A lassítóban a táblánál, jobb 4. 30 bukkan padló, majd 200 lefele, 3-as lassító balról, szűk. 3-as lassító balról, szűk a lassító. ...250 bukkan fogod, 20 lefele, jobb 4 tempó sodor. Bukkant fogod, 20 lefele, jobb 4 tempó sodor. Majd 150, bukkan padló. Bukkan padló után 100 bukkan fogod, jobb egy bal egy fogod, rajta jobb 5 szigorú szűk. Jobb egy bal egy fogod, rajta jobb 5 szigorú szűk. Jobb 5 szigorú szűk. 80 bal 2 padló, majd 100. 100 bal 4 oszlopnak, majd 20. Bal 4 oszlopnak. 20 bukkan padló, kis bal, majd 30 bal 3 rövid. Bal 3 rövid, úton menjünk. Majd 150, jobb 2 vége fék, vége sáros. 30 jobb 45. Jobb 45. 30 bal 2 tempó föl kavicsos, és kis jobb kavicsos. 30 bal 34. Bal 34. 20 bukkan tetején a fék, 20 lefele, jobb 3 pluszos, szigorú dobál sodor. Jobb 3 pluszos, szigorú. 20 bukkan bal 2 le, majd a 30-ban fék lefele, jobb 4 szemben áron. 80 kis bal hosszú, a vége 1-esbe törik. Majd 60-ra jobb egy rövid pokornak fogod, 3-as lassító balról. Jobb egy rövid pokornak fogod, 3-as lassító balról. 3-as lassító balról. 100 bal 2 pokor mögé tő tempó. Bal 2 pokor mögé tő tempó, majd 100 fölfele. Kisbal fogod, bent tart, jobb 5. Kisbal fogod, bent tart, jobb 5. 20 bal 2 padló és jobb egy hosszú. Jobb egy hosszú, 30-ra jobb 3. Jobb 3. 20 bukkan padló, majd 100, bal 3 tempó. Bal 3 tempó, majd 60. 60 bal 2 pluszos dobál, majd 100. 100 bukkan tetején enyhén jobbra és kis bal oszlopnak. 20 jobb 2 pluszos, második oszlopnak sodor. 20 jobb egy hosszú, majd a 30-ban fék, jobb 34 szigorú. 30-ban a fék, jobb 34 szigorú. Bal 3 pluszos második oszlopnak. Majd 150-re 3-as lassító balról a táblánál, tovább megyünk egyenesen. 3-as lassító balról a táblánál, tovább megyünk egyenesen kifele a körről. 200 bukkan fogod. A bukkant fogod, és 30-ra a bal 4 elágban a táblánál. Bal 4 elágban a táblánál. 150 lefele. Majd 100 fölfele a bukkan végén a fék, mert 50 lefele, bal 2 szigorú, rajta bal 3. 5 bukkan végén a fék, 50 lefele, bal 2 szigorú, rajta a bal 3. Bal 3, 150 kisbal fogod, jobb 4 szigorú sodor. Kisbalt fogod, jobb 4 szigorú sodor. Jobb 4 szigorú sodor.
30 jobb 2 padló, 20 bukkon egyenesen, majd 50 lefele, jobb 2 szigorú, 20 bal 3 második bokornak, majd 100. Bal 3 második bokornak, 100 jobb 2 padló, benne dob a fának, jobb 2 padló, benne dob, 250 bukkon előtt a fék, 20 jobb 4 tő, sodor. Bukkon előtt a fék, 20-ra jobb 4 tő, sodor. 50-re kisbal, majd 100. Kisbal után 100. A bukkon előtt a fék, jobb 3 szigorú, rajta jobb 1. Bukkon előtt a fék, jobb 3 szigorú, rajta jobb 1. Jobb 1, 60 vége balra szélesen, 20 jobb 4, a hordó körül sodor, szűk, figyelj oda, bal 4 vége sáros, majd 50. Bukkon tetén a 3-as lassító balról, szigorú, boros, lassan, nagyon csúszik. 200 lefele, majd 50-re a cél, és a bukkon tetén a bal 1 szigorú. Bal 1 szigorú, nagyon jó. Mit mértél? 11.